Tehát egy 1000 forintos, fogom egy picit így meghajtom, így, és megpróbálom itt a két ujjamon így megállítani. Most egy apró kis mozdulattal, ha elengedem, akkor az érdekes, hogy abban a pillanatban még mindig így itt van, és természetesen meg is lehet utána vizsgálni. Most ezt a trükköt szívesen el is magyarázom. Tehát a magyarázat úgy néz ki, hogy szükség van az 1000 forintoson kívül egy 100 forintosra is, természetesen ezek bármilyen érme, illetve papírpénz jó hozzá. Annyi történik, hogy a 100 forintos itt van bent a kezemben, és akár kölcsön is lehet kérni a papírpénzt. Lényeg az, hogy egy picit újabb legyen a pénz, ha nagyon használt már, nagyon puha, akkor nehezebben működik vele. És egyszerűen annyit csinálok, hogy a 100 forintost azt becsúsztatom ide a pénz mögé. És abban a pillanatban, hogy ott van benne a pénz mögött, már egyszerűen meg tudom hajtani, ugye szemből az egészből nem látszik semmi, tehát egyszerűen ráhajtom itt alul az 1000 forintost, fölül is ráhajtom, és itt fog benne maradni a 100 forintos. Most az egészet így megfordítom, és a 100 forintos itt van rajta az ujjamon. És az érdekes, hogy gyakorlatilag tényleg semmi szükség arra, hogy ezt a kezemet itt tartsam, hiszen a 100 forintosnak a súlya az könnyen megtartja ezt a kis papírrészt itt. Egyszerűen, mintha itt egyensúlyoznám, fogom, elveszem, mutatom, hogy nincsen semmi, és a végén a mozdulat nagyon érdekes, itt ráfogok a 100 forintosra, meghajtom így a kezemet, és ha egy picit engedek a nyomásból, abban a pillanatban a 100 forintos beesik a kezembe, és az 1000-es pedig kiadom a nézőknek, ezt pedig utána nyugodtan lehet zsebre tenni, és learatni a megérdemelt sikereket.